A hagyományos tiszta szobát rendezik be a székelyudvarhelyi Kovács fényképészetben. Itt tényleg fontos a tradíció, a napfényműtermet az alapítás óta ugyanaz a család működteti. A több mint 100 éves hátteret e-fotográfia alapján készítették. A muzeális értékű fényképezőgépek működőképesek, sőt igény is van a fekete-fehér fotográfiára. Sok turista kifejezetten kéri a hagyományos módon exponált és kidolgozott képeket. Kovácsék székely népviseleteket is vásároltak különböző méretekben, így hagyományos öltözetben tudnak megörökíteni akár egy egész családot. Mi nem akartunk arra fele menni, mint a tengerparti városokba, hogy beöltöznek régi ruhákban, hanem mi itt Székelyudvarhelyen úgy gondoltuk, hogy mivel hogy adottak a háttér, a környezet, a megfelelő bútorzat hozza, ezért mi inkább erre koncentráltunk, hogyha eljön a látogató, akkor egy eredeti székely családi képet, vagy népviseletbe öltözött képet tudjon magával vinni. A székely ruhák egy részét a Hargita megyei tanács által kiírt pályázaton keresztül szerezte be a napfényműterem fenntartását segítő egyesület. A megyei önkormányzat egyik programjával évek óta segíti a hiteles népviseletek beszerzését. Az is a célunk ezzel, a pályázatunkkal, hogy segítséget nyújtsunk mindazoknak, akik népviseletet szeretnének beszerezni, hogy valóban olyanoktól rendeljenek, akik a hagyományoknak megfelelően készítik el ezeket. György Deák Kinga székely-szentléleki műhelyében már nagyon sok viselet készült. A varrónő édesanyjától tanulta a szakma alapjait, ő kézzel készített alapanyagokat vásárol. Bár munkájában vannak rutin feladatok is, számára egy pillanatig sem unalmas, annak örül, hogy mindig lehet újat tanulni. Egy teljes viselet elkészítése általában 3 napig tart, akkor, ha nem túlságosan gazdag a díszítése. Székelyföld hihetetlenül változatos ezen a téren is. Van olyan vidék, ahol öltözetükkel, szorgalmukat is hangsúlyozták a lányok. A ruha megmondta, hogy ki kicsoda. Ez azt jelenti, hogy ha zöldsík volt, akkor volt erdő, ha barna volt földje, ha kék egyházi ember volt a családba, a piros-fekete az egy átlagembert jellemzett annó. És ezek mind látszik a viseleten. És a nyárán menti viselet az nagyon-nagyon gazdag. Az a nyárán magyarósi, azt gondolom én, mondjuk én utána nem jártam, de biztos, hogy nem szegény emberek készítették akkor se, mert nagyon-nagyon-nagyon munkás. György Deák Kingának is bőven akad munkája. Határidő naplójában hónapokkal előre foglaltak a helyek. Nem panaszkodhat a keresletre Birtalan Sándor András sem. Ő Székelyudvarhelyen készít csizmákat és karaktercipőket. Borjú és kecskebőr a legfontosabb alapanyag, a ragasztáshoz szükséges csiriszt pedig lisztből és vízből helyben keveri a csizmadia. A műhelyben egy hónap alatt 5-6 csizma készül. Megrendelések hál' Istennek vannak, nem panaszkodunk. Hát bírni kell. Bírni kell. Munka van vele, sok, reggeltől estig lehet dolgozni. Szeretik a néptáncot a székelyudvarhelyi Tamási Áron gimnáziumban. Az iskola tánccsoportjának több mint 140 tagja van. Ők pályázatok segítségével az elmúlt években több erdélyi vidék hagyományos népviseletét is beszerezték. Kezdtük a székelyföldivel, pontosabban siklódi viseletet varrattunk, azok voltak az elsők. Utána pedig mezőségi visába varrattunk viseletet, majd kalotaszegi viseletet varrattunk, bujkákot is, meg női viseleteket is Kalotaszegen. Legutóbb vajdaszentiványi viseletet varrattunk, és egy pár évvel ezelőtt székit is. Székelyföldön egyre több rendezvényen bátorítják az embereket a hagyományos öltözet viselésére. Az 1000 székely leány napját először 1931-ben tartották meg Csíksomjón. Szintén a székely ruháké a főszerep a Homoródmente népviseletben elnevezésű találkozókon. Úgy tűnik, az ősi értékekhez a 21. században is ragaszkodnak Erdély tömb magyar vidékén. A folytatásban láthatják, hogyan ösztönzik a máramarosi szórványban élő családokat arra, hogy magyar iskolába írassák gyermeküket.